Istehozott mindenki Dalui sziklára épült kis településén, ahol a róla elnevezett kanyonban autózva egy finomvízű forrásnál oltjuk most a szomjunkat éppen. Ma a Jaguarról lesz szó, és arról, hogy mit tapasztaltunk benne, miközben Franciaország csodásabbnál csodásabb, kanyargós erdei ösvényeit járjuk. Mielőtt azonban elmerülnénk az autózás igazi savában és borsában, ne feledkezzetek el feliratkozni és nyomjatok csengőt, hiszen jövő héten is friss tartalommal jövünk majd. Most pedig akkor szóljon a cica! Nézzük, hogy megy a Jaguar. Mióta elindultunk Gödöllőről, eltelt már 3000 km, és ahogy az előző beszámolóban, a link itt van a fejem fölött, elmeséltük, autópályán, illetve úgy egyáltalán országúti utazáskor tulajdonképpen nagyon kellemesen viselkedik a Jaguar. A combom sajnos még mindig szórakozik velem, hiába tettem párnát a székre, ez továbbra sem ideális. Közben azon gondolkodtam, hogy lehet egy ilyen fordított probléma, hogy normálisan azért olyan legkésőbb 2,5-3 óránként meg szoktam állni, ha utazok valahova. Folyamatosan vizet iszom például, és akkor el kell menni WC-re, vagy tankolni kell az autóval, de ezzel a Jaguarral valahogy nem kívánkozik megállni. Eleve a 80 literes benzintank és a kényelmes tempóban 10 liter körüli fogyasztás azt adja ki, hogy baromi sokáig elmegy az autó anélkül, hogy tankolnia kelljen. Ennek azonban az a következménye, hogy tőlem merőben szokatlan mennyiséget töltök, mármint időmennyiséget ebben a vezetőülésben. Lehet, hogy ez okozza a problémát. Lehet, hogy egy kicsit sűrűbben álltunk volna meg vele, akkor fel se tűnt volna semmi az üléssel kapcsolatban. Minden esetre most így, hogy rajta van a Blade, úgy érzem, hogy nagyjából a helyén vagyok, tehát ez így úgy megfelelő. Sikerült úgy beállítanom közel a kormányt, közel a pedálokat, hogy úgy mindent rendben elérek és minden kellemes, és még pont nem ér be a fejem a plafonba. Ez egy ilyen nagyon furcsa állapot, hogy egyik oldalról teljesen nyilvánvalóan kilométerek ezreinek hosszú távfutós megtételére tervezték ezt az autót, ezt még így is érezni. A másik oldalról azonban ott van a tény, hogy az, hogy ennyit ülök benne mozdulatlanul, azért az nem a legegészségesebb dolog a világon. Például számítógépes munkahelyen is úgy illik, hogy az ember legalább óránként egyszer föláll a gép előtt és átmozgatja a tagjait. Hát ehhez képest itt néha azon vesszük észre magunkat Kornéllal, hogy már eltelt 3,5 óra és még mindig nem szálltunk ki az autóból, csak megyünk és faljuk a kilométereket. De az igazán izgalmas természetesen nem ez ebben a történetben, hanem az, hogy viselkedik az autó akkor, amikor szűk hegyi szerpentinre keveredünk vele. Az út első napjaiban ilyen esős, ködös idő várt ránk, úgyhogy ahogy ezeken a felvételeken látjátok, mint szürke szamarat a ködben úgy kerestük az előttünk haladó kollégát az ő autójával, mert hogy általában együtt autóztunk a különböző helyekre. Mondjuk amikor én mentem elő a Jaguarral, addigra annyira belejöttem így a kisutas csapkodásokba, hogy a többiek elkezdtek a végén elkerekedett szemekkel mondani, hogy Giorgio, hát ez aztán gyors volt, mert hogy egyszerűen nem bírták tartani a tempót a vén csatahajóval. Tény, nem feltétlenül igaz ez mindenkire, bőven voltak itt olyan autók és olyan pilóták, akik simán még sokkal gyorsabban is közlekedtek, mint én, csak nem pont velük kerültem ilyen 4-5-ös fogatokba együtt, de az biztos, hogy alapvetően kanyargós szűk utakon, akár egy autószéles kanyargós szűk utakon, vagy másfél, ahol ugye készülni kell rá, hogy szembe jöhetnek bármikor, egészen kiválóan lehet menni ezzel az autóval. Amikor az ember sportosan vezet egy autót, kardinális kérdés a fék. És hát azt hiszem látszik is talán az első kerekeken, hogy tiszta fékporosak. Pedig egyszer már mostam őket. Teljes mértékben fékporos minden 4 kereke az autónak, minden 4 tárcsa rendesen teszi a dolgát.
De azért annyit elárulnék ezzel az X-jével kapcsolatban, hogy meglehetősen erős fékekkel szerelték fel gyárilag, sőt, arra is gondoltak, hogy esetleg valaki ezzel majd gyorsan akar menni, és ide a kötfényszóró mellé tettek a köténybe egy vezetéket, ami az első belső hűtésű tárcsákra menetszélt vezet. Természetesen én azért igyekeztem óvatos lenni az autóval, inkább fölfelé szeretek gyorsan menni, nem lefelé, ahol a fékeken múlik minden. De nagyon jól vizsgázott, egyetlen egyszer sem melegedett el, egyetlen egyszer sem éreztem azt, hogy most valahogy elkezdene fogyni a fék a kocsi alól, pedig hát azért közel 2 tonnát kell megállítania, néha meglehetősen nagy tempóról meredek lejtőkön. Az odafelé utunkat bemutató videóban már említettem, hogy nagy örömömre került a kocsiba egy Mio menetrögzítő kamera, ez konkrétan egy MyView 866-os, amitől azt reméltem, hogy a biztonsági funkciókon túl segít majd ezt az utat dokumentálni is. Ez abszolút bevált. Na most egy ilyen kamera kétféleképpen rögzít felvételt, egyrészt 1 perces darabokat vesz föl arra az SD kártyára, amit ide behelyeztem az oldalába, másrészt, ha megnyomom ezt a piros gombot itt, akkor egy hanghatás kíséretében egy 20 másodperces darabot is rögzít, méghozzá úgy, hogy a megnyomás előtti 10 másodpercet is, meg az utána következő 10 másodpercet is. Ezt ők ugyan emergency recordingnak, azaz vészhelyzeti felvételnek hívják, de ilyen szempontból arra is alkalmas, hogy emlékezetesebb pillanatokat egy időbélyegzővel megtaláljak, hogy hol is történtek azok, és akkor oda vissza tudjam keresni a rendes 1 perces felvételt is arról a vidékről. Arra oda kell figyelni, hogy ezeket időben le kell menteni a kameráról, hiszen amikor megtelt az adott mappa, akár az 1 perces, akár az emergency felvételek mappája, akkor letörli a legrégebbi fájlokat, és annak a helyére veszi az újat. Lementeni kétféleképpen lehet róla. Egyrészt a telefonnal lehet Wi-Fi-vel kapcsolatot létesíteni a kamerával, és a telefonra lehívhatók a felvételek, és akkor ezt itt meg lehet nézni, akár hogyha valami nagyon tetszett, ki is lehet tenni egyből direktben valamilyen videó megosztóra, de ennél izgalmasabb, hogyha kivesszük belőle a kártyát időben, mielőtt letörölte volna az adott útszakaszhoz kötődő 1 percet, vagy 2 percet, vagy 3 percet, akkor nem csak a videófájlt tudjuk lementeni, hanem a mellé tartozó segédfájl lementésével a kamerának a GPS és gyorsulásmérő adatai is megmaradnak, és a Mio-nak van egy segédszoftvere ehhez, ami ezt ki is teszi nekünk a képernyőre, és kiírja, hogy végül is hány G oldal gyorsulással vettük be azt a bizonyos kanyart a Jaguarral. Nagyon vicces funkció ez, és az különösen tetszett benne, hogy mivel sikerült jól elhelyeznem a kamerát, és valóban látszik az autó teljes orra, és nagyon szépen mutatja az utat is, úgy átjön, hogy milyen szépen és finoman mozgott ezeken az utakon a Jaguar, és hogy valóban mennyire keskeny helyeken is átfértünk vele, és hogy milyen tájakon jártunk. Szóval teljes az öröm. Azt tapasztaltam, hogy a motorja, hát mikor ezt megvásároltam, hallottam olyanokat jaguárosoktól, hogy nyomatékszegény. Amit ők úgy értenek, hogy az automata váltóval nem indul meg igazán szépen alulról. Nos, a manuális váltó ezt valamennyire elrejti ugyan, de csak valamennyire. Teljesen elrejteni nem tudja, elég magasan 4000 fölött van a nyomaték csúcsa ennek a 3,2 literes soros 6 hengeres erőforrásnak, ha már ideig végigmondtam, akkor igenis vállaljuk be ezt a meglehetősen modoros kifejezést, és ezt érezni a hegyen is. Tehát a 199 lóerő, ami eleve csak fönt, egészen nagy fordulatnál 199, meg a 2 tonnás autó küzdelméből gyakran a 2 tonnás autó kerül ki győztesen, meglehetősen oda kell lépni neki, hogy úgy igazán elinduljon, viszont azért ez nem azt jelenti, hogy nem szabad 3000 alá ejteni, vagy akár 4000 alá, tehát ez nem egy Honda VTEC, vagy egy 2ZZ motoros Toyota MR2, vagy valami hasonló, de mondjuk 2000 alá ne essen a mutató, azt tanultam meg, tehát úgy kell vele kanyarodni a szűk utakon, hogy 3-asban ne menjen 2000 alá a fordulatszám, és akkor szépen meg fog indulni a kanyar kijáraton fölfelé is. És ez ad egy olyan ritmust,
amivel kellemesen autózható, egészen elképesztően szűk helyeken is ez az autó. Tehát, hogy 5 méter hosszú, 2 tonna, és olyan utakon lehet vele menni, ahova az ember normálisan 205 GTI-ket képzelne. Tényleg, egészen vicces volt. Te milyennek élted meg, Kornél, amikor így a legdurvább szűk rally csapatókon mentünk vele? Így mentünk, és így néztem magam elő, hogy mi történik. Elnéztem balra, néztem a mutatókat egy pillanatra, néztem, hogy tényleg így 4000 fölött jön meg a matek. Aha. Addig csak indulgattunk, de ott elindultunk úgy igazán. És nyilván a szűk utakon ez az óriás, ez nagyon gyorsnak érződött, még akkor is, hogy csak 60-nal mentünk, de volt olyan pillanat, amikor feldurrantunk 100 fölé, és tényleg ez stabilan tartotta magát, és tényleg jó volt a futam, hogy tényleg mintha itt letagadná magáról a kis súlyát néha, de azért ott volt az, hogy ez nem egy kis MR2 vagy egy Z4-es például. Aha. Na igen, volt egy pillanat, amikor cseréltünk Manuel barátommal, ő átült a Jaguárba, kitette a kis könyökét az ablakba, és majdnem rágyújtott a kedvenc szivarjára. Kicsi híja. Én bezeg az E4-esben fejembe húztam a sapkát, kinyitottuk a tetőt, és mondtam Kornélnak, hogy na, most aztán gyerünk, indulás van. És hát igen, azért a Jaguar az nem egy kétüléses roadster, és nem is lesz az sosem, tehát bármit varázsolnék a futóműben, nem válna hozzá. Az E4-es, amit ráadásul Manuel egy kicsit át is dolgozott, és nem erősebb lett, vagy nem tudom, keményebb a futóműve, hanem inkább a kormányzással meg a kuplunggal foglalkozott, hogy jobban vezethető legyen az autó, kevésbé legyen felpuhítva. Na most pont ez a puhaság viszont a Jaguarban teljes mellszélességgel megvan, még a kormányműben is van egy pici puhaság, amivel a vezetőt igyekszik óvni, hiszen ő elsősorban luxusszedán, és csak másodszorban egy meglehetősen stabil luxusszedán, amivel akár nagyon nagy tempót is lehet menni szűk kanyargós utakon. Milyen volt neked az E4? Az E4 az tényleg könnyen átlépent a kanyarokon, érezhetően stabil volt a kormány, és így éreztem rajta, hogy te nagyon szeretted azt vezetni, és hogy te azt átélte ezt az autót, az így neked való volt. És így, de ugyanezt kezdtem érezni néha a Jaguarnál is, hogy ezt a te kezedbe teremtették. Haha. Amikor szűk utakon megy az ember egy autóval, teljesen mindegy, hogy az autó kicsi, nagy vagy közepes, nagyon fontos, hogy mennyire lát ki belőle. Például amikor átültünk az E4-esbe, azt tapasztaltam, hogy hiába van lenyitva a tető fölöttem, mégsem érzem annyira jól magam benne, olyan értelemben, hogy mégsem tudom annyira pontosan elhelyezni az úton, mint amennyire ezt az autót tudtam. Ugyanis az E4-esnek ugye jóval kisebb a szélvédője, ennek viszont meglehetősen hatalmas, és ebből a meglehetősen hatalmas szélvédőből meglehetősen jól látom a két szélét az orrának, meg úgy általában az egész orrát. Úgyhogy hiába 5 méteres a cica, egészen könnyen lehetett vele úgy venni a kanyarokat, hogy pont megcsípte az aszfalt szélét. Így éreztem, hogy így a letörésben így megkapaszkodik az ívbelső kerék, de még nem mentünk le a porba. Egészen meglepő tulajdonsága ennek a böszme nagy szedánnak, hogy meglepően pontosan lehet vele autózni, és ez a kilátásnak és a pontos kormányzásnak köszönhető. Apropó kilátás, nagyon vicces látvány az egykaros ablaktörlő, az meg különösen vicces, hogy egészen egyszerűen csak ide behúzták a vezető elé. Az utódján az X300-ason már tettek bele legalább egy törést, hogy itt jobban elbújjon és ne legyen teljesen a látómezőben. Amikor viszont zuhogó esőben meg ködben autóztam az autóval, akkor még viccesebb élmény volt az, ahogy ez így szépen nyugodtan csapkod előttem. DTM versenyautóban éreztem magam egy pillanatra, ugye ott voltak az ablaktörlők itt középen állítva, elhelyezve. Nem véletlen, hogy más ezt nem használja, hiszen itt, ami egyébként az én szemem előtt egy viszonylag néha érdekes látómező lenne, szóval itt nem töröl egyáltalán. Úgyhogy nem véletlen, hogy ezt mondjuk a Fiat Uno-n és ezen a bizonyos XJ generáción kívül más nem nagyon használja ezt a megoldást, de annál sokkal jobb, mint amilyennek ránézésre gondolnánk. Korábban elmeséltem, hogy 2 napos út volt a franciaországi Amber városába érni. Az érkezést követő napon pedig Clermont-Ferrand mellett jártunk veteránautós találkozón, amiről szintén készült videó. Aznap egyébként egy picit a város egyik régi gyógyvizes fürdőnegyedében is mászkáltunk, de ezt a következő nap maxoltuk ki igazán, ugyanis elmentünk Vichybe. A bőrre jótékony hatású termálvízéről évszázadok óta híres város, régi idők burzsóábáját őrzi, meg egy csomó elegáns kozmetikus és fehérnemű üzletet. A víz amúgy kissé szénsavas hatású, az építészet meg érdekes a maga módján, az igazi csodát azonban 2 nappal később éltük meg. Minden ilyen találkozón szerveznek ugyanis lelkes barátok, amolyan pontgyűjtő rallit,
amely során a tágan vett környék érdekességei közül kell minél többet felkeresni. Ezt kastélyvadászatra használtuk Cornéllal, több remek sátót is láttunk, például azt, ahol az amerikai függetlenségi háború tábornoka, Lafayette született. Meg persze olyat is, amit nem nagyon akart megmutatni a terület aktuális tulajdonosa, hiába kértem udvariasan franciául. Ezen kívül meglátogattuk Pien Valley-t, mely ősi zarándokközpont, már a középkorban is jelentős püspökség volt. A szikla oromra épült 12. századi katedrálisa mellett megmásztunk itt egy vas Szűz Mária szobrot is, mely az 1854-es krími háborúban zsákmányolt orosz ágyúk anyagából készült, és csiga lépcsőn lehet egészen a koronáig feljutni a belsejében. De a legnagyobb hatást a tapintható középkor tette ránk. Voltunk Szent István korából itt maradt kolostor templomban, melyet csendes középkori városka vesz körül, de olyan, hogy azt hittem csak a tévében látok ilyet. És voltunk hasonlóan eredeti hangulatát őrző lovagvárnál is. Jelentéktelen kisvárosok is 8-900 éves templomokat rejtenek ezen a vidéken, márpedig a tapintható, szagolható történelem nagy varázslat. És emellé csatlakoztak a remek vezetési élmények, meg a csodás tájak. Nem véletlenül szeretek Franciaországban kószálni. Ahogy ez a kocsi mozog, amilyen természetszerűleg veszi az akadályokat, nézd csak milyen szépen vagyunk, Kornél. Itt valami tóvá szélesedik föl valami hegyi folyó. Időközben Közép-Franciaországból lejöttünk Provence-ba, mert hogy Nizzában fogunk találkozni feleségemmel és lányommal, és onnantól 4-en megyünk tovább. Kicsit sietős is a dolgunk, mert a szállást át kell venni időre, de azért természetesen nem a fizetős autópályán megyünk, mert az rettenetesen megdrágítja az ilyen sok száz kilométeres mutatványokat Franciaországban. Most megint egy olyan szakaszra keveredtünk, ahol kijön, hogy mennyire jól lehet ezzel az autóval menni, és mennyire elképesztően stabil tud lenni a méretéhez meg az erejéhez képest. Abszolút értelemben, akár csak más sportos utcai autókhoz képest is nem volt ez különösebben gyors. Magához képest azonban nagyon-nagyon finom volt, és talán ugye az egész autózásnak, egy ilyen autós túrának a lényege a vezetési élmény, és az élmény, hát ez valami szenzációs. A kérdés az, hogy jó ötlet volt-e ezzel jönni. Annó, amikor először ilyen autós túrára mentem, az egy Toyota MR2-vel volt, ami azért autópályán meglehetősen zajos, és viszonylag kényelmetlen, és nagyon kicsi a benzintangja, úgyhogy nagyon gyakran meg kellett vele álljak. És amikor az MR2-essel az Alpokban voltam, akkor elgondolkodtam azon, hogy milyen az ideális autó egy ilyen túrára, hiszen a Lotus Elise hegyen tökéletes lenne, de egyrészt a csomagtartója alkalmatlanul kicsi, másrészt odafelé az autópályán meghalsz benne, tehát próbáltam Opel Speedsterrel közlekedni, nem, tehát ezt nem akarod, ezt 1200, 1500, 1600 kilométerig nem akarod. A másik véglet meg egy ilyen Jaguar, ami autópályán tökéletesen hibátlan, tehát az az élettere, meg országúton is tökéletesen hibátlan, az az élettere, de talán egy hegyi szerpentinen azért egy picit testesebb és egy picit lassabb, mint ami az ideális lenne azokra az utakra. De hát, hogyha egyszer ez állt a garázsban, akkor ezzel kellett jönni, és feltétlenül ki akartam próbálni, hogy mit csinálnak ezek a Bilsteinek. Mielőtt megrendeltem a lengéscsillapítókat, nagyon sokat gondolkodtam azon, hogy merre érdemes indulni. Lehetett volna csak a szilenteket cserélni a lengéscsillapítóknál, akár úgy, hogy jóval keményebbre, mint a gyári, mert éppen azért szokott kikopni benne, mert ezek viszonylag puha szilentek, amik ezeket a lengéscsillapítókat gyárilag a helyüken tartják. A lengőkar szilenteknél is biztos, hogy lehetett volna tovább keményíteni. Magyarán elgondolkodtam azon, hogy mi van akkor, hogyha úgy az egészet keményítem föl, de a lengéscsillapítót mondjuk nem. Harry Metcalf 12 hengeres Jaguar XJC-je nyomán azon is elgondolkodtam természetesen, hogy mi történik akkor, ha mindent fölkeményítek. Egyrészt a józanészt, mert sokan győzködtek, hogy ezeknek az autóknak a viselkedését széttöri, ha túl kemény lesz a futómű. Másrészt pedig nyilván a pénztárcámra hallgatva döntöttem úgy, hogy csak a lengéscsillapítókat cserélem, azzal a szilenttel, amivel érkeznek, mivel hogy a lengéscsillapítókat szilenttel együtt szállítják, azt nem kell hozzá külön rendelni. Ennek az eredménye az lett, hogy tulajdonképpen nem sérült a futómű jaguársága, csak annyi történik, hogy az a fajta hullámzás, amit az ilyen nagyon kényelmes, nagyon puha futóművekhez szoktunk társítani, na az nincs benne.
hogy nagyon-nagyon jól fogja a testét ez az autó, annak ellenére, hogy van benne puhaság, tehát az úthibák nem ütnek, az autó nem ráz, nagyon-nagyon kellemesen viselkedik olyan úton is, ami tökéletlen és billegtet minket. Egyetlen egyszer nem ütött föl a futómű. Te emlékszel olyanra, hogy felütött a futómű? Talán, mint hogyha egyszer volt egy olyan gödör, ahol volt koppanás. Egy darab gödör. Minden mást kirugózott a kocsi, ami azért nem kis szó, mert a teljesen ismeretlen utakon jöttünk, mentünk néha meglehetősen gyorsan, és mégis nagyon stabilan, nagyon biztosan tartotta saját magát, és a velünk utazó kollégák kívülről azt látták, hogy alig dől az autó. Belülről azért érződik némi dőlés, de akkor is meglehetősen nagy tempóval lehet vele közlekedni. Én magamban valami ilyesmit képzelek az igazi Jaguar futóműnek. Talán csak a kormány lehetne még egy inciri-fincirit élesebb, de őszintén szóval, amikor már úgy tényleg nagyon kanyargós szakaszon voltunk, akkor már jónak tűnt ez a kormány is. Csak amikor először beleültem, akkor éreztem úgy, mintha talán túlságosan puha lenne. A hátsó tengelyen nincsen kanyarstabilizátor. Ugye a kanyarstabilizátor azt csinálja, hogy amikor az egyik oldalt beterhel az autó, mert a kanyarban egy picit megdől, akkor ott berugózik ugye a kerék, és a stabilizátor egy kicsit magával húzza a másik oldalt is, amivel azt éri el, hogy maga a karosszéria nem dől annyira, mert azt visszahúzza egy kicsit vízszintesre kanyar közben. Ezért hívják kanyarstabilizátornak. Azonban ez azt is okozza, hogy ez a bizonyos ív külső kerék, ami normálisan szépen kirugózna, ahogy bedől az autó, nem tapad annyira, mint hogyha nem lenne benne kanyarstabilizátor, ezért bizonyos autósportokban nem is feltétlenül használnak ilyet, mert jobban örülnek a tapadásnak. Nos, a Jaguarban sincs hátulstabilizátor, csak elől, és sper sincs benne, ennek azonban megvan az a következménye, hogy én egyetlen másodpercre sem éreztem azt, hogy kevés lenne a tapadása, hiszen a tömege, a folyamatosan útra szorított kereke és a szétnagy rugóút, amivel ezeket itt megdolgozza hátul, azt okozzák, hogy mindig nyugodtan ráléphettem a gázra, semmi probléma nem lett belőle, nem pörgött el az ívbelső kerék, és így nem hiányzott a sper sem. Én most azt mondom, hogy jól sikerült a Jaguar futómű, megfelelően feszes lett a cicanaci, még nem túl feszes, még nem ráz ki minket a bőrünkből, még nem tagadja le, hogy ő azért igenis egy nagy szedán. Igazolta azt az elméletemet, hogy ezek a zöld Bilsteinnek kellettek ebbe az autóba, mert ezzel lett tökéletes. Üdvözlet Monacóból, ahol már épül a Forma 1-es pálya, szalagkorlátok vannak az út több oldalán, úgyhogy azt a híres kanyart, ahol az a kis doboz Citroen fölborult, most nem tudjuk kívülről lefilmezni, de azért belülről végigmegyünk rajta, mert ha már itt vagyunk, muszáj, hogy ide is eljusson a Jaguar. Tegnap hazaértünk végül, kiszámoltam, 4590 volt a teljes hossza ennek a túrának, és ha már itt van a kezemben a telefon, akkor gyorsan megnyitom a Sprit monitort, amely szerint a Jaguar ezt a túrát nagy átlagban 10,77 literes átlagfogyasztásra teljesítette. Nagyjából az autópályán, illetve az autópályán és országúton, amikor utaztam az autóval, az valahol ilyen 9,5 és 10,5 között mozgott mindegyik tankolásnál, pici eltérések voltak erre, de inkább a 10 fölötti volt a jellemző. Míg amikor a hegyi úton csapattam neki, és úgy tényleg nagy rössel, nagy gázzal, nagy tempóval autóztunk, akkor 13 fél fölé is föl tudott kúszni. Ez azért nem olyan rossz. Tehát maradjunk annyiban, hogy amikor a parkolóban ott állok az autó mellett, és az emberek érdeklődnek, hogy milyen ez a kocsi, a többségük ennél följebb tippelni a fogyasztását. Ezt a 4590 kilométert úgy tette meg az XJ6, hogy nem kellett szerelni, megállni útközben. De azért ez nem jelenti azt, hogy
teljesen problémamentes útról számolhatok be, mert például a check engine az időnként felvillant. A hibakód egyébként ugyanaz a 44-es, mint amivel tavaly nyáron elmentünk az autónak a motordiagnosztikáját megcsinálni, és ez ugye a lambda szondát jelenti, hogy azt nem találja a motorvezérlés. Szóval fölött túl tudok lendülni, ezen kívül folyamatosan figyeltem az olajfogyasztást, és azért mire most hazaértünk, rá kell töltsek. Teszem hozzá, amúgy is olajcsere előtt áll az autó. Odafelé Ausztriában észrevettem egy remegést, valami rezonanciát, ami szerintem nem a kerekek, hanem inkább a hajtáslánc valamelyik eleme felől érkezik. Úgyhogy nem tudom ez pontosan micsoda, de ezzel biztosan foglalkozni kell majd még a következőkben. Az utazásról még annyit elmesélnék, hogy az utolsó szakasz az egy eléggé megerőltető vezetési mutatvány volt. Ugye az történt, hogy feleségem és lányom is csatlakozott hozzánk Nizzában, és akkor ott egy csodálatos napot töltöttünk, megnéztünk egy elképesztő kastélyparkot, meg a tengerparton ebédeltünk, sőt utána átgurultunk Olaszországba, és ott is még egy kicsit tengereztünk, meg pizzáztunk egy jót. De ez azt jelenti, hogy a francia-olasz határtól este 7-kor indultunk ide Gödöllő felé, és azért ez egy 1400 kilométeres út, ráadásul nem is a legrövidebb útvonalon Szlovénián keresztül, hanem Ausztria felé kanyarodva, hiszen odafelé már megvettem az osztrák matricát, minek vegyek akkor most még egy szlovént is hozzá, ezzel a plusz 50 perccel úgy gondoltam, hogy már megküzdünk. Na most erre az útra én nem gondoltam szállást foglalni, de az biztos volt, hogy egyben nem tudjuk megcsinálni végül is. Kétszer álltam meg szundítani a Jaguar vezető ülésében, így magamra borított kabáttal ilyen egy-másfél óra szundítással meg lehetett csinálni ezt a történetet, de azért így elég sokáig eltartott. Azt viszont így el tudom mesélni, hogy egész jól tudtam szundítani a vezetőülésben, és a többieknek is nagyon kényelmes útjuk volt, erről számoltak be, különösen azok, akik éppen a hátsó ülésen utaztak, hiszen persze mindenki ült mindenhol. Ezt a kamerát nem akarom a Jaguarban hagyni, az a terv, hogy ez majd a Subaruban fog rendes napi szolgálatot eltölteni, úgyhogy akkor most áramtalanítom, és meg kell próbálnom innen leszedni. Ugye a kábelét is ezért kötöttem be ilyen, hát hogy is mondjam, barbár módon, hogy könnyű legyen innen kiszedni. Hogy is van, ide egy kicsit föltekertem. Nagyon jó, akkor a kábelt már sikerült is kiszednem, és ugye az van, hogy a kamera maga az így rá van csúsztatva ide egy sínre. Na de a lényeg az, hogy maga a rögzítő konzol viszont ragasztva van. Annyiban jó fel volt a Mio, hogy két szett ragacsot adtak ehhez a talphoz, tehát nyugodtan leszedhetem innen ezt, és kidobhatom a megfelelő kukába. Ettől még föl fogom tudni szerelni teljesen gyári módon a Subaruba a kamerát. Ugye az a módszer, hogy adtak hozzá egy ilyen fóliát, ami körülbelül olyasmi, mint ami egy telefon képernyőjét védené. Az ünnepi jó hír, hogy én ugyan hoztam szélvédő tisztítót magammal, de teljesen fölöslegesen, mert úgy tudtam leszedni a kamerát, hogy teljesen nyomtalanul jött le a szélvédőről. Nem is gondoltam volna, hogy ezzel ennyire egyszerű dolgom lesz. Szóval, mit tudnék így összefoglalóan elmondani? A Serpentinen nagyon jól viselkedett, sokkal jobban, mint gondoltam, és nagyon-nagyon szerettem a szűk erdei utakon vezetni. Az autópályán teljesen jól viselkedett, csak volt az a bizonyos rezonancia. A fogyasztása elfogadható volt, műszaki hibát, ami megállásra kényszerített volna, nem produkált, és továbbra is gyönyörű és stílusos. Most, hogy lemostam, és már nincs rajta a fékpor a keréken, megint a lehető legjobb arcát mutatja. Ezt az autót mindenütt megnézik, akárhová megy. Ennyit a Jaguar franciaországi útjáról. Örülök, hogy velünk tartottatok. Remélem tetszett ez a néhány úti film, amit összehoztunk ezen a 4590 kilométeres rallin. Ne feledkezzetek el feliratkozni, és nyomjatok csengőt, hogy ne maradjatok le a továbbiakról sem. És találkozunk a jövő héten, amikor majd már végre nem Jaguar következik. Sziasztok!